Sziasztok, Andor vagyok. A Fildemen koncepciójáról szeretnék egy kicsit beszélni, mert alapvetően az önismeretről szól ez a csatorna, a férfi önismeretről, és annak a rögös útjairól, útkereséseiről, amiben most már egyre többen vagyunk benne, és ez a hívás, ez hívott be engem is még annak idején, hogy láttam, hogy van a női oldalról van egy elindulás, van egy ébredés, és éreztem, hogy azt a spiritualitást, amit gyerekkoromban éreztem, meditációt, így a természettel való kapcsolódást, az intuícióimnak a követését, azt jó lenne visszahozni így a felnőtt életbe, így azokba a hétköznapokba, amik már inkább a munkáról, meg az előrehaladásról, meg a tervezésről szólnak. Jó lenne visszahozni valamiféle önazonosságot. És hát elkerültem így egy-két csoportba, ahol az volt a tapasztalatom, ilyen 19-20 tájékán, hogy hát vagy egyedüli férfi vagyok egy önismereti csoportba, vagy hát lényegesen több nő van ott, mint férfi, őket valahogy jobban érdekli, nekik jobban bejön ez a jóga vonal, ez a keressünk társakat az úton, még a férfi út az inkább magányos, vagy hát nem is magányos, de hogy nehezebb megnyílni abba, hogy nehéz valami, hogy nem komfortos, hogy esetleg az életem nem azon a pályán van, ahova elképzeltem. És ez különösen nehéz volt nekem. Én 2019-ben már 4 éve tapostam a feleségemmel egy olyan vállalkozásnak a malomkerekét, amit igazából mi álmodtunk meg, mi szerettük volna létrehozni, kecskét tenyésztettünk, sajtot készítettünk, falun éltünk, úgy minden megvolt, amit egyetemistaként elképzeltünk, hogy szeretnénk megvalósítani felnőttként, és baromi sok energiát is tettünk bele, és azt vettük észre, hogy pont az, ami miatt oda mentünk, a természet szeretete, az állatokról való gondoskodásnak, az a belső igénye, az így háttérbe kerül, mert fontos a megélhetés, fontos, hogy az üzlet jól menjen, fontos, hogy az online marketing, a branding jól menjen, hogy minden haladjon előre, és egy folyamatos fejlődési spirálban volt ez az egész, hát nem kell nagyra gondolni, de hogy ilyen 60-80 állat azért volt a csúcsidőkben, plusz aztán elkezdtünk még sertést is tartani, mert szerettük a sertéshúst is, meg szerettünk volna még több minőségi alapanyagot előállítani, meg terméket, tehát hogy volt bennünk ez a szolgálati vágy, hogy az embereknek adjunk valami egészségeset, ami nekünk is jó, nekik is jó, csak hogy mindemellett annyira kevés idő jutott a belső munkára, hogy így éreztük mind a ketten, hogy valami változtatni kell, és nem is igazán tudtam, hogy mi ez akkor. Így kerültem el 19-ben egy Qigong elvonulásra, ami néma elvonulás volt, ráadásul nem tudom, 3 vagy 4 nap, teljesen csendben voltunk, lehet, hogy 5 napos is volt, nem tudom, és nekem baromi jó volt, hogy így nem kellett senkivel beszélni, csak megcsináltuk a napi több óra gyakorlást, utána volt időm pihenni, nem kellett okosnak lenni, kitűnni, és ilyen újult erővel tértem az, hogy hú, na van valami, most azt hiszem megtaláltam, és akkor lehet gyakorolni. És akkor gyakoroltam is 1-2 évig, éreztem is, hogy van változás, de hogy így nem találtam meg ebbe az utamat, hogy na, akkor ez lesz az, amit én csinálni fogok, és ez az önismeret csimboraszója, hanem inkább csak ilyen belépő kapu volt. De persze én is beleestem abba a hibába, amiben szerintem sokan, illetve úgy látom, hogy sokan, hogyha találnak valami módszert, akkor ez a világ legjobb módszere lesz egyből, és bárkinek és mindenkinek ajánlanám, tanítanám, mit tudom én. Hát nyilván volt ilyen fellángolás is, de hogy el tudtam ezt engedni, és utána végül is sikerült a gazdálkodást abba hagyni, egy nagyon nehéz döntés volt, egy ilyen arcvesztés, hiszen felépítettünk valamit, ami mi vagyunk, ami rólunk szól, ami ez az arcunkat adjuk. Nekem nehéz volt így a fiatal felnőtt korom munkáját magam mögött hagyni, és az állattartás iránti szeretetet magam mögött hagyni, de aztán miután ez megtörtént, egy nagyon nagy megkönnyebbülés volt mind a kettőnkön, a páromon is és rajtam is, és voltam abban a szerencsés helyzetben, 2021-ben, hogy egy 8 hónapot tudtam adni magamnak arra,
hogy ne kezdjek bele semmiben, ne dolgozzak, ne fogjam a következő lehetőséget, hanem tényleg az önismeret felé tudjak fordulni. És ez egy csodálatos év volt, eljutottam ilyen gyógyító, tanítónövényes szertartásra, eljutottam testalapú, ilyen bodywork-ös elvonulásra, és akkor tanultam meg például a kranioszakrális manuálterápiát, ami egyszerűen így hívott, hogy érintsek, hogy a kezemmel, a figyelmemmel, az intuícióimmal tudjak kapcsolódni valami új módon. Hogy tudtam, hogy nem akarok masször lenni, mert nem gyurkálni akarom az embereket, hanem valami mélyebb, intenzív kapcsolódásra vágyom, illetve valami átfogó és átütő segítői szerepre. És így 21-ben a nagy önismeret mellett elkezdtem például pályázatíróként dolgozni, akkor azért abba is sikerült belecsavarodnom 1-2 évig, hajtottam a pénzt, kitűztem célokat, célszámokat, és nagyon sikeres is voltam ebben, mert azt tudtam már gyerekkorom óta, hogy amit elképzelek, amiben beleteszem az energiát, amivel foglalkozok, amit akarok, azt meg tudom valósítani. És bár az elmúlt években egy párszor megingott ebben a hitem, mégis mindig ott van, a gödör alján mindig ott van ez a biztos tudás, hogy, hogy Andor már megcsináltad többször, és képes vagy rá, és ki tudsz nyúlni segítségért, tudsz meríteni saját magadból, a házasságodból, a családodból. És ekkor 21-ben egy nagyon sok minden történt, akkor jutottam először az első Moving Man elvonulásomra, amit 2 olyan férfi tartott, akiket azóta is a szívembe zártam. És 2 ilyen elvonuláson is részt vettem, és érdekessége volt a dolognak, hogy bennem nagyon harcolt a munka, meg ez a work focus, és az, hogy szabadidőt adjak magamnak. Tehát még 1 évvel a kecskézés abbahagyása után is az volt, hogy ott feküdtünk a teremben, ment a bodywork gyakorlat, ment a facilitálás, és így kapcsolgatni kellett az agyamat, hogy jó, most nem írunk pályázatot, jó, most nem kell banki átutalással foglalkozni, jó, Andor, most nem dolgozunk, és ez lett a mantrám, hogy most nem dolgozok. És akkor így szépen elkezdtem kirakni, és csak utána vettem észre, hogy így közben, hogy igazából fejben az időm nagy részében dolgozom. Akkor is dolgozom, amikor nem dolgozom. Tehát amikor fizikailag nem telefonálok, gépezek, ügyet intézek, hanem csak ülök és nézek, vagy autót vezetek, az jár a fejemben, hogy mit lehetne csinálni, milyen Facebook posztot kellene írni, mivel lehetne elintézni azt, amit eddig még nem sikerült, milyen feladatlisták vannak, és hogy azt éreztem meg ezekben a Moving Man elvonulásokban, hogy ezen kívül is van élet. És most tudom, hogy ez ilyen banálisan hangzik, vagy tényleg nagyon hülyén hangzik, de 30 évesen azt éreztem, hogy azt is annyira ilyen maximalista, vagy perfekcionista lettem, hogy mindig csinálni és törtetni és menni előre és a legjobbat kihozni, hogy közben nem tudok arra fókuszálni, ami belül van. És akkor kezdtem el a belső tartalmaimmal úgy találkozni, hogy a testemen keresztül kezdtem el megközelíteni ezt az önismereti utat. Kezdtem el úgy kranioszakrális manuálterapeutaként dolgozni, hogy az érintéssel, a fókusszal, a jelenléttel dolgozok, és valami egészen új tapasztalási minőségeket hozott be. Egészen új megérzéseim tudtak lenni. Olyan intuíciómmal, olyan belső hanggal sikerült kapcsolódni, ami addig nem volt elérhető, vagy inkább azt mondanám, hogy nem figyeltem rá, mert elérhetőnek mindig elérhető volt, de amikor az van, hogy bontsak egy sört, és hagyjam el a mai, nem tudom, bármit, elmélyülésemet, vagy egy emberi kapcsolódást, vagy egy fontos munkát, ami egyébként meg frusztrál belülről, hagyjam el ott, és inkább bontsak egy sört, akkor mindig ott van a belső hang, hogy Andor, megteheted ezt is, meg azt is, de hogy szabad akaratod van választani. És hogyha hallgatok erre, hogy igazából ez most az elkerülés lenne, de nincs kedvem hozzá, és akkor, tehát hogy van választásom, erre éreztem rá, hogy minden döntésnél van egy választási lehetőség. Ez időközben elkezdtem hidegvizes merülni, azt így egészen ilyen 0 meg -0,5 fokig vittem, hónapokon keresztül,
nagyon besokkoltam magam a testembe, azt a mindennapi, intenzív, aktív testérzetet kerestem, ahol megvan az a belső érzés, ahonnan ki tudok indulni, ahonnan minden napomat úgy tudom elindítani, hogy jól van, hogy vagy Andor? Hogy érzed magad most? Mit mutat a tested? Mi aktív? Mi van a gondolataiddal? Hát például rengeteget meditáltam ilyen állapotban, és itt a meditáció, hát rengeteg dolgot hívunk meditációnak, én mindenféle befelé figyelést meditációnak hívok, akár nyitott szemmel, akár csukott szemmel történik, de hogy például sokszor hagytam a gondolataimat csak szárnyalni, és akkor figyeltem, hogy merre megy, ha valahol érdekes volt, akkor arra tereltem, de hogy a tudatosság fókuszával engedtem, hogy megérkezzen az, ami belülről jön. És figyeltem arra, hogy mi az, ami kívülről hat rám, miért gondolok dolgokat másképpen, vagy miért indul el a gondolatom egy irányba külső behatásra. Hogy félelem eredetű ez a behatás, vagy valakihez kapcsolódni szeretnék, vagy valahonnan úgy érzem, hogy kimaradok, vagy de talán a félelmet tudnám leginkább megragadni, félelem attól, hogy nem leszek elég jó, hogy nem látszok eléggé a világba, hogy nem teszek eleget a világba, hogy nem fogok elég pénzt keresni, hogy nem lesz stabil az egzisztenciám. És akkor ezeket szűrögettem mindig, hogy mi a motivációm, honnan jönnek az indítatásaim, a gondolataim. Jó egy évet szerintem rászántam erre, és napi gyakorlatokkal, jogával, meditációval, hidegvizes merüléssel, gyakorlatilag a munkám, a Kranió is egy meditációs gyakorlat volt, hiszen 1-1,5 óráig valaki ott fekszik mozdulatlanul, és én érintem, és érintkezek az energiáival, érintkezek a fizikai testével, figyelem a reakcióit, ott vagyok neki, megtartom az ő pihenését, az ő belső transformációját. Szóval, hogy egy ilyen nagyon meditatív, transformatív időszak volt. Nekem ez olyan 23-24 23 tavaszától 24 tavaszáig, és közben már részt vettem egy egyéves Moving Man férfi csoporton, ez egy zárt csoport volt, ami azt jelentette, hogy ugyanazzal a 10-12 emberrel töltöttünk el 5 egymás utáni hosszú hétvégét, ilyen 4 vagy 6 napos hétvégét, és nagyon mélyre vitt, és nagyon mély belső transformációkat hozott a családon belüli helyemről és helyzetemről, kapcsolataimról, a munkával való kapcsolatomról, a párkapcsolatomról, a barátságról alkotott fogalmaimról, hogy mi fontos az életben, mi nem fontos az életben, mi fontos nekem, hogyan működik a testem, rengetegféle diétát kipróbáltam, rengetegféle gyakorlatot kipróbáltam, de igazából mindet azzal a szellemmel, hogy jó, nem ez a tuti, meg nem ez, amit minden nap csinálni kell, meg oktatnom kell, meg a legjobbnak kell lennem benne, hanem csak tapasztaljam meg, legyen tapasztalatom róla, anélkül, hogy a maximalizmus teljesítmény fókuszát beleraknám az egészbe, mert arra az egyik legnagyobb rájövésem a sok éves önismeret alatt, hogy nagyon könnyűen gondolom azt magamról, hogy tökéletes vagyok, vagy hogy tökéletesnek kell lennem. És mivel nem vagyok tökéletes, ezért ha azt gondolom, hogy az vagyok, akkor hazudok magamnak, tehát nem azt látom a tükörbe, ami ott van valójában. Ha pedig azt gondolom, hogy tökéletesnek kell lennem, akkor meg mindig elégedetlen leszek önmagammal. És ebből az elégedetlenségből már baromi sokat tapasztaltam, és ez olyan nettó önbántás, amit nem kívánok senkinek, és bár úgy gondolom, meg úgy is tudom, hogy azért elég sokan vannak, akik ezeket a köröket futják, mert szeretnénk többet, szeretnénk jobbak lenni, szeretnénk anya ügyes kicsi fia lenni, szeretnénk apa ügyes nagyfia lenni, szeretnénk a feleségünk ügyes férfi ideája lenni, az a férfi, aki hibátlan, aki megmutatja, aki jó példát mutat. Nekem nincsen még gyermekem, de úgy vélem, hogy akinek megvan, ő meg a gyermekének is szeretne példát mutatni, és hogy visszatérve saját magamhoz, mert nem tudok mindenki fejével, meg nem is szeretnék gondolkozni, hogy na, ez a tökéletesség illúzió volt az egyik legnagyobb gát. A legnagyobb gátja annak, hogy igazán fejlődni tudjak, hogy minden nekem kell a legjobban tudni, a legjobban csinálni. Korábban még
az egómnak ez a része, ez erősebben jelen volt az életemben, addig az is fontos volt, hogy mindezt be is bizonyítsam tehát mindenki más számára is, lehetőség szerint mindenki számára, és, és ezt tehát akár szóban jelenléttel, és ez hát azért erre visszanézve, ez nem a legjobb attitűd, tehát ugye nem legjobb kapcsolatteremtő attitűd. Magamat menőnek érezni, az tök jó volt tínédzser koromban, de hogy így már felnőttként ez nem annyira támogat, illetve hogy a Moving Man csoportok alatt annyi együttérzést tudtam gyakorolni, akkora értő jelenlét tudott kialakulni bennem, hogy már nincs is erre igényem. Nincs rá igényem egyszerűen, hogy mások fölé helyezzem magam. Hogy többnek mutassam, érezzem magam, éreztessem magam. Szóval tudom, kicsit kusz ez az idővonal, amit összeraktam, de hogy végül is nekem talán a Moving Man volt az, ami egy olyan autentikus csoport volt, egy olyan autentikus nem tudom, ilyen hovatartozási pont volt, ahol egyrészt elfogadva éreztem magam minden körülmények között, azzal együtt, hogy nagyon teli fejjel, nagy egóval, meg még sok munkával is mentem az elvonulásokra, tehát hogy sokszor dolgoztam a szünetekben, meg állandóan a pénzről beszéltem, ami eleinte talán fura volt, de aztán rájöttem, hogy ezt a minőséget is lehet képviselni, és lehet jól is képviselni, és hasznos is. Szóval ott találtam meg azt a biztonságos közeget a két vezetőnk által, hogy mindig azt éreztem, hogy van kire számítanom. És az furcsa volt, hogy sok év alatt, a gyerekkor, meg a fiatal felnőttkor sok éve alatt, az, hogy érzelmileg számíthatok valakire, és meg is bízom benne, ez így kimaradt. És ezt csak akkor jöttem rá, hogy kimaradt, amikor ez megjött, megérkezett. És sok ilyen dolog van az életben, ami tudjuk, hogy hiányzik valami nem oké, valamin dolgozunk, hát valamiért önismeretbe járunk, vagy valamiért felkapjuk a fejünket egy ilyen videóra, vagy egy hasonlóra, vagy egy hatásvadászabb videóra, amiben azt mondják, hogy nem tudom, nem szeretem annyira a hatásvadászatot, szóval de hogy valamiért megyünk, valamit keresünk. Van, hogy jó úton, van, hogy rossz úton, van, hogy kisebb szembenézés által, van, hogy igazán mély húzós szembenézések által. És hogy sokszor akkor tudjuk meg, hogy mi az, ami hiányzott, amikor így belép az ajtón, és így megkapjuk telibe, hogy na most érzek valami olyat betöltődni, ami eddig nagyon hiányos volt. És végigcsináltam ezt az átcsoportot a Moving Man-nel, így gyakorlatilag új baráti kört építettem ki közben, megtanultam felnőttként férfiakkal barátkozni, farokméregetés, meg ellenállás, meg tényleg ilyen bántó, sértő kommunikáció nélkül, amit nagyon sok helyen tapasztaltam korábban. Ugyanakkor mély témákba, érzelmi témákba is megtartva éreztem magam, ami meg hát egészen eszenciális, tehát hogy egészen különleges, és nem is gondoltam, hogy ekkora igényem van rá. És azt tapasztalom, ahogy most már kicsit tovább megyek, hogy én is elvégeztem a Moving Man facilitátor képzőjét, ez tavaly októberben zárult, 24 októberben. Én akkorra már megtartottam az első önálló Moving Man elvonulásomat Perei Sándor cimborámmal, és azt éreztem, hogy na, akkor találtam valami olyat, amivel nagyon szívesen mutatok utat másoknak is, anélkül, hogy én most a férfi ideált, vagy a férfi, nem is tudom, 21. század új férfiét, vagy a spirituális férfit, vagy a bármilyen ilyen címkét, ami eszedbe jut, ezt próbálnám megtestesíteni, hanem egyszerűen csak biztonságos teret adni ahhoz, hogy mindenki egy kicsit magára találjon, így fizikailag is, meg lelkileg is, és ebben a helyzetében meg legyen tartva, legyen lehetősége ebben benne maradni. Egy foglalkozás erejéig, akár pár órás, az akár pár napos, és abból tudjon hazavinni magának, akár technikákat, akár csak azt a tudást, hogy ez létezik. Tehát, hogy az, ami eddig hiányzott,
az most már, arról már van képen, van tapasztalásom, és tudom magamnak keresni, vagy tudom továbbfejleszteni a hétköznapokban. Szóval így vagyok most itt 25 tavaszán, azzal együtt, hogy már másfél éve szeretnék a videóban beszélni ezekről a dolgokról. Rengeteg téma van a fejemben, amit bízom benne, hogy a következő hónapokban ki fogok fejteni, annak, aki kíváncsi rám, de magamnak így a képernyőben mindenképpen. Így vagyok most itt, egy elég komoly egy év után, tehát hogy az önismeret az nem arról szól, hogy mindig minden happy, hanem nagyon sok szembenézés és nagyon sok árnyékmunka van benne, olyan oldalainkkal találkozni, amiket elfolytunk, elnyomunk, nem kapcsolódunk vele, tehát hogy nekem az egyik legnagyobb témám az, hogy bár tínédzser koromban rengeteget sírtam, meg verseket írtam, meg rettentő érzelmes voltam, ezt így az ügyes, okos, felnőtt létbe belépve, azt így dobozba zártam, és így az érzelmeimmel való kapcsolódást, hát ez ilyen időszakosan tudott jelen lenni. Az elmúlt években ezen dolgoztam, és most már azt mondom, hogy mivel folyamatos tudásom van erről, hogy erre hajlamos vagyok, és milyen helyzetekben hogyan vagyok erre hajlamos, ezért aktívan dolgozom rajta, hogy ne így legyek, hanem úgy legyek, ahogy szeretek lenni, úgy, hogy érzem magam, úgy, hogy a körülöttem lévők sem egy maszkot látnak, hanem engem látnak, és nem csak másokkal tudok együtt érezni, hanem magammal is együtt tudok érezni. Így azután a kemény 24-es év után most tavasszal elkezdtem egyéni terápiába járni, sématerápiába, ahol igazából hogy is lehet hívni, belső gyermekmunkának, de hogy igazából a gyerekkoromban szerzett működési módokat, megküzdési módokat, sérüléseket túrjuk fel hónapról hónapra. Nagyon intenzív, viszont azokat a működéseket, amik meg a hétköznapokban így benyomják az ember gombjait, és így csuklóból gyerekbe tesznek, azokat nagyon szépen sikerül most kigyomlálgatni. Szóval az önismerethez visszatérve, mint így komplex témához, ezt én mindig egy útnak nevezem, ráadásul egy olyan útnak, amiről ha az ember hívást érez és elkezd rálépni, akkor nem nagyon lehet lelépni. Én szerintem nem nagyon lehet. Amikor én lelépek róla, akkor tehát, hogy akkor elkezd nyomni az, amivel foglalkozni kell. Lehet, hogy ez csak az én megélésem, de az a vízióm, hogy az önismeretet abba hagyni, csak sok tudatmódosítóval lehet. Ezt így nem próbáltam még, de az az elképzelésem róla, hogy azzal talán menne, de az életem nem haladna, viszont legalább nem figyelnék arra, amire figyelnem kell. Ja, szóval így őszintén gondolom ezt az egészet, és azért is mondom el ezeket, hogy ha benned megérett valami hívás, bármi olyan forma felé, ami akár gyakorlási forma, akár közösségi forma felé, ami az önmagaddal való találkozást tudja előre mozdítani, akkor csak arra tudlak buzdítani, hogy szállj rá időt, szállj rá pénzt, szánd rá a lelkedet, hogy ott tudjál lenni, hogy ne csak fizikailag, meg fejben tudjál ott lenni, hanem lélekben is, szívben is ott tudjál lenni, és csodás gyümölcsöket tartogat. Én ehhez többféle eseményt fogok kínálni, erről itt külön nem beszélnék, a Facebook oldalamon úgyis látszik. Nagyon szeretek új emberekkel találkozni, meg új inspirációkkal, személyes inspirációkkal találkozni, bár nem kell külön, de mindig megerősít abban, hogy jó az az út, amin járok, és ahol próbálok másoknak is, hát nem az a legjobb szó, hogy utat mutatni, hanem inkább lehetőséget biztosítani a saját útjuk megtalálásához. Hát röviden az én önismereti utamról ennyit, majd ezt még széjjel fogom szedni azért módszertanonként, illetve egyéni tapasztalásonként. Hát köszi, ha meghallgattál eddig, és nagyon szép hetet kívánok!